Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája az identitás diffúziója a narcisztikus és a borderline személyiségzavarban szenvedőknél. Az identitás diffúzió, ez egy bonyolult kifejezés, tehát más néven az identitásmag hiánya, de egyszerűbben megérthetjük, ha úgy gondolunk erre, mint amikor valaki nem tudja azt meghatározni, hogy ki is ő valójában. Tehát az adott személynek nincs egy stabil, koherens énképe önmagáról, és ez a probléma nagyon gyakran előfordul a borderline személyiségzavar és a narcisztikus személyiségzavarban szenvedőknél. Otto Kernberg szerint ez az állapot a korai gyermekkori élményekből ered, amikor az egyén az nem képes összekapcsolni a pozitív és a negatív élményeit. Képzeljük el azt, hogy egy kisgyermek két világban él. Egy boldog világban, ahol minden nagyon szép, minden jó, és egy boldogtalan világban, ahol minden nagyon rossz és frusztráló. Ahogy a gyermek nő, ezek az élmények, a jó és a rossz összekeverednek, és kialakul egy egységes kép arról, hogy ki ő saját maga, és hogy milyenek az emberek körülötte. Ha azonban túl sok rossz élmény éri, akkor nem tudja ezeket összekapcsolni a jó élményekkel, a rosszakat a jóval nem tudja összekapcsolni, és ez identitási diffúzióhoz vezet. A pozitív és negatív élmények összekapcsolása. Miért fontos ezen élmények összekapcsolása? A gyermekek érzelmi fejlődése során fontos, hogy megtanulják integrálni, tehát összekapcsolni a pozitív és a negatív élményeket is. Tehát a gyermekek érzelmi fejlődése során kulcsfontosságú, hogy megtanulják integrálni a pozitív és negatív élményeiket. Ez a folyamat, ez része annak a nagyon komplex érzelmi és kognitív fejlődésnek, amely lehetővé teszi számukra, hogy egyre érettebbé váljanak az érzelmek kezelésében és az emberek megértésében. Az érzelmi integráció jelentősége, dichotomikus gondolkodás meghaladása, tehát a korai gyermekkorban a gyerekek azok dichotomikusan, tehát fekete-fehéren gondolkodnak, vagy valami jó, vagy rögtön a másik véglet van, hogy vagy valami a lehetőre legrosszabb, tehát fekete-fehér módon gondolkodnak. Ez a gondolkodásmód, ez teljesen természetes része a fejlődésüknek, de idővel meg kell tanulniuk, hogy az emberek és a helyzetek azok komplexebbek ennél, mint hogy csak két szélsőséges végletben gondolkoznának. Érzelmi rugalmasság fejlesztése. Az érzelmi integráció képessége hozzájárul az érzelmi rugalmasság kialakulásához. Az érzelmi rugalmasság az azt jelenti, hogy a gyermek képes kezelni a különféle érzelmi állapotokat anélkül, hogy egyiket vagy másikat teljesen elnyomná, vagy figyelmen kívül hagyná. Tudom, most ez egy kicsit bonyolultan hangzik ez az egész, de a végére mindenki számára teljesen érthető lesz. Empátia és társas kapcsolatok javítása. Az emberek és helyzeteknek a komplex megértése segíti az empátia fejlődését is. Ha a gyermek felismeri, hogy a szülők és mások is lehetnek jók is és rosszak is, akkor jobban képesek beleélni magukat mások helyzetébe, ez pedig elengedhetetlen a valós, tehát az igazi társas kapcsolatok kialakításához. Oké, nézzük meg az érzelmi integráció fejlődési folyamatát. Csecsemőkor és korai gyermekkor, ebben a szakaszban a gyerekek azok gyakran teljesen pozitív vagy negatív fényben látnak embereket és különféle helyzeteket. Például amikor tehát a szülő kielégíti az igényeiket, akkor jó, amikor pedig nem, akkor pedig rossz. Tehát ez a fekete-fehér gondolkodás, ugye. Ezután jön az óvodás vagy a kisiskolás kor, tehát itt a gyermekek elkezdik felismerni, hogy ugyanaz az ember különböző helyzetekben bizony különbözően viselkedhet. Például a szülő lehet szigorú, amikor fegyelmez, de szeretetteljes, amikor gondoskodik. Ezután az iskoláskor és a serdülőkor, ebben a szakaszban a gyermekek tovább finomítják ezt a képességet, és egyre jobban
megértik az összetett érzelmi helyzeteket. A serdülőkorban ez a képesség különösen fontos, mivel ebben az időszakban az érzelmi és a társas kapcsolatok azok egyre komplexebbé, összetettebbé válnak. A támogató környezet jelentősége a szülők vagy gondozók, és természetesen a pedagógusok szerepe az kulcsfontosságú ebben a folyamatban, tehát a környezet, amiben a gyermek szocializálódik, tehát az empatikus kommunikáció, az érzelmek megértése és ezeknek az elfogadása, valamint a megfelelő határok kijelölése, ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy a gyermekek megtanulják integrálni az érzelmi élményeiket. Hogyan működik az összekapcsolás? Tehát a pozitív és a negatív élményeknek az összekapcsolása. Hát képzelj el egy gyereket, aki néha dicséreteket kap a jó viselkedésért, de máskor viszont nagyon megszidják, ha rosszul viselkedik. Ideális esetben a gyermek megérti, hogy a szülője mindkét esetben szereti őt, még akkor is, ha dicsérik, és akkor is, ha néha pedig fegyelmezik. Ez az élmények összekapcsolása, amikor összekapcsolja a pozitívot és a negatívot is. Tehát a gyermek felismeri, hogy ugyanaz a személy az egyszerre lehet kedves, és lehet szigorú is, nem csak végletekben gondolkozik. Tehát attól függően felismeri a gyerek, hogy mi az, ami történik. Mi történik akkor, ha nem tudja összekapcsolni a pozitívot és a negatívot? Tehát ha egy gyermek túl sok negatív élménye van gyermekkorában, és nincs elegendő pozitív élménye, vagy ha a szülők viselkedése az kiszámíthatatlan, ellentmondásos, a gyermek akkor nagyon nehezen tudja ezeket az élményeket összekapcsolni. Mondok egy példát. Például, ha egy szülő egyik pillanatban nagyon kedves, végtelenül szeretetteljes, mindent megad a gyermeknek, de a következő pillanatban indokolatlanul dühös, erőszakos, degradáló, akkor a gyermek nem érti ezt, hogy hogyan lehet ugyanaz a személy ennyire döbbenetesen eltérő. Tehát kialakul a gyermekben egy zavar, és ez elvezet ahhoz, hogy a gyermek egyszerűen nem tudja egyesíteni a jó és a rossz élményeket egy egységes képé, ami identitás diffúzióhoz vezet. Tehát az ilyen gyermekek gyakran érzik magukat nagyon összezavarodottnak, bizonytalannak, szerethetetlennek, és nem tudják eldönteni, hogy kiben bízhatnak. Nem egyszerű téma, tudom, mondok még egy példát. Tehát képzeljük el, hogy egy gyermeket az iskolában rendszeresen dicsérik a jó jegyeiért, rendszeresen megdicsérik, hogy milyen okos, jól tanul, de viszont otthon a szülei, tehát már bántalmazzák verbálisan, mondván, hogy hát nem vagy elég jó. Tehát az iskolában a gyermek azt érzi, hogy ő értékes, ő okos, de otthon viszont folyamatosan azt hallja, hogy nem éri el a szüleinek az elvárásait, degradálják. Tehát itt láthatunk egy rendkívül ellentmondásos élményt, ez pedig összezavarja a gyermeket, és egyszerűen nem tudja eldönteni, mert az iskolában azt hallja, hogy okos, nem buta, otthon meg az ellenkezőjét hallja ennek. Tehát nem tudja összekapcsolni a pozitív iskolai élményeket a negatív otthoni élményekkel, ami rendkívül zavaros és bizonytalan identitáshoz vezet nála, tehát identitás diffúzióhoz. Miért fontos ez a folyamat, az integráció? Hogy pozitívot és a negatívat egyesíteni tudja egy képbe. Tehát az összekapcsolási folyamat az alapvető fontosságú az egészséges érzelmi fejlődésnek. Ha egy gyermek képes megérteni és képes elfogadni, hogy az emberek, de beleértve itt önmagukat is, összetettek, sokoldalúak, akkor egy stabil és egészséges énkép tud kialakulni. Ha azonban ez az integráció nem történik meg, akkor ez hosszú távon komoly mentális egészségügyi problémákhoz vezethet. Itt pedig jönnek a védekezési mechanizmusok, ha problémákhoz vezetett ez az egész. Tehát azok az emberek, akik nem tudják összekapcsolni a jó és a rossz élményeket, nem tudnak egy egységes képet kialakítani, akkor különböző védekezési mechanizmusokat használnak, hogy megvédjék magukat a fájdalomtól. Milyen védekezési mechanizmusok? Tehát az ilyen helyzetekben számos primitív védekezési mechanizmusokat találhatunk, hasítást, projekciót, omnipotens kontrollt, tagadás,
Az omnipotens kontroll az egy olyan pszichológiai fogalom, amelyben az adott személy azon meggyőződését jelenti, hogy neki korlátlan hatalma, irányítása van a környezetében lévő emberek és bármilyen más különféle esemény felett, tehát ez a hit, ez pedig gyakran a narcisztikus és a pszichopata személyiségek jellemzője, akik, mint tudjuk, úgy érzik, hogy mindenre képesek, mindent irányíthatnak az akaratukkal, anélkül, hogy figyelembe vennék a valóság korlátait és mások jogait. Ezek a védekezési mechanizmusok segítenek az adott személynek elkülöníteni az ideális belső világukat a külvilágtól, tehát igyekeznek kívülre vetíteni minden rosszat, így tudják kontrollálni ezeket. Tehát ezek a primitív védekezési mechanizmusai részei a narcisztikus személyiségzavarnak és a borderline személyiségzavarnak is, de más mentális betegségekre is jellemző lehet. Az identitás diffúzió következményei, tehát az identitás diffúzió miatt az emberek nehezen tudják, mint a videó elején már elmondtam, nehezen tudják meghatározni, hogy kik is ők valójában, és milyen kapcsolatban állnak más emberekkel. Ez gyakran vezet konfliktusokhoz, érzelmi instabilitáshoz. Például egy borderline személyiségzavaros személynél megfigyelhető nagyon könnyen váltogatja a véleményét különféle dolgokról, míg egy narcisztikus személyiségzavarban szenvedő személynél pedig az figyelhető meg, hogy mindig a saját érdekeit helyezi előtérbe, és hát tudjuk, nagyon kevés, többnyire semmiféle empátiát nem mutat mások érzése iránt. Az identitás diffúzió, tehát az identitás mag hiányának főbb okai gyermekkori traumák, elhanyagolás, bántalmazás, bizonytalan kötődés, állandó kritika, degradálások, inkonzisztens szülői viselkedés, megemlíthetjük az érzelmi instabilitást a családban, bizonytalanság és káosz a környezetben, amiben a gyermek szocializálódik. Tehát ezek a traumatikus élmények nagyon mély és tartós hatást gyakorolhatnak az egyén érzelmi és pszichológiai fejlődésére, megakadályozva az integrált, egy stabil, koherens énkép kialakítását. Gyermekkori trauma alatt pedig az alábbiakat értjük: fizikai bántalmazás, tehát itt tehát testi sérülések okozása, verésütés, fenyítés, aztán ott van a szexuális bántalmazás, szexuális erőszak, molesztálás, például a borderline személyiségzavarban szenvedőknél a gyermekkori szexuális abúzus az nagyon gyakori eset, tehát kutatások szerint a borderline személyiségzavarban szenvedők körében a gyermekkori szexuális abúzus előfordulása az igen magas, tehát egyes tanulmányok azt mutatják, hogy a borderline zavarban szenvedőknek a 30-70%-a számolt be gyermekkori szexuális abúzusról. Ez a széles skála, tehát hogy 30-70%, ez a különböző kutatási módszerek és a vizsgált populációk különbségeiből adódik. Aztán ott van az érzelmi bántalmazás, verbális sértegetés, tehát állandó degradálás, megalázás, fenyegetés, aztán ott van az elhanyagolás, tehát fizikai és az érzelmi szükségleteknek a figyelmen kívül hagyása. Megemlíthetjük itt a családon belüli erőszak tanújának lenni, tehát a szülők vagy családtagok közötti erőszakos események látványa, mint például apu és anyu, azok állandóan verekednek, vagy szerhasználatot lát a gyermek. Megemlíthető itt a vállás vagy családi felbomlás, tehát a szülőknek a válása, a családnak a széthullása, haláleset a családban, tehát egy közeli családtag, egy nagyon szeretett személy, akár a szülőnek az elvesztése, illetve súlyos pénzügyi nehézségeket is meg lehet említeni, anyagi bizonytalanság, nagyon gyakori itt az állandó költözködés, vagy a hajléktalanság, és még meg lehet említeni a természeti katasztrófák, háborúk vagy menekülés, tehát ha globális szinten nézzük, például földrengés, árvíz, háborús eseményeknek az átélése, egyfajta menekült státus, tehát ezek mind rendkívül súlyos gyermekkori traumának minősülnek. Tehát összegezve ezt az egészet, tehát az identitásmag hiányát, az identitás diffúziót
ez egy rendkívül komoly probléma, amely jelentős hatással van az emberek érzelmi és mentális egészségére. Akiknél megállapítható, hogy identitásmag hiány van, tehát nincs egy stabil identitásmagjuk, akkor ők nagyon küzdenek azzal, hogy meghatározzák azt, hogy kik is ők valójában, és nagyon nehezen tudnak kialakítani stabil kapcsolatokat, többnyire sehogy. Az identitás diffúzió, tehát az akkor alakul ki, amikor a gyermek nem képes integrálni a pozitív és a negatív élményeket, mert túlnyomó részt a rossz élmények élik egy nagyon meghatározó időszakban az életében, ez pedig megakadályozza azt, hogy egy egészséges, stabil, koherens énképet alakítson ki. Remélem, hogy így érthető volt mindenki számára. Ez a talán nem túl könnyű téma. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon pedig nagyon sok videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ. Én köszönöm a figyelmet.